Sziasztok! Dr. Gajcsi Dórival ülünk itt, ismét időt szakított ránk. Dr. Gajcsi Dóri, ő az egzotikus állatok szakállatorvosa és állatvédelmi szakállatorvos, és a mostani kis bejelentkezésünkben arról kérdezzük őt, hogy mi a probléma az egzotikus állatok, ezen belül nyilván, ami számunkra a szívünk csücske, papagájok, bőrzés, piacos, illetve kereskedésben történő értékesítésével. Miért kellene betiltani, illetve miért küzdünk itt mindannyian állatvédőként, akik papagájokat mentünk, vagy papagájok tartását, táplálásáról tanítgatjuk az embereket. Miért szeretnénk mi, ha ez megszüntetésre kerülne, és tulajdonképpen mi is ezzel a probléma? Hogyha erről egy pár mondatot mondanál nekünk, nagyon szépen köszönjük előre is. Igen, a legfőbb probléma az, hogy ezekről az állatokról tudni kell, itt a papagájokról, de egyébként a legtöbb kisemlős, illetve néhány hüllőfaj is így az egzotikus állatokra kicsit kibővítve, hogy préda állatok a természetben. Ami azt jelenti, hogy van egy olyan tulajdonságuk ezeknek a kis állatoknak, amit úgy nevezünk, hogy tünetrejtés. Ez a természetben egy rendkívül jó stratégia, ugyanis ez a tünetrejtő tulajdonság ez arra jó, hogy a kismadár elrejti azt, hogy valamiféle betegsége vagy problémája van. Ez két okból fontos neki. Az egyik az, hogy ugye, mint mondtam, préda állat, tehát a ragadozók kevésbé szúrják ki, hogyha rejtegeti a betegségét. Nyilván egy beteg állat az rögtön a ragadozók prédájává válna, mert kiszúrja a ragadozó, hogy valamiért nem klappol, és könnyebben zsákmány lesz belőle. A másik dolog, hogy ugye társas állatokként ezek a kisállatok kiközösítik, eltávolodnak a beteg egyedektől. Ez gyakorlatilag szintén ugye a csapatbiztonság miatt van, hogy nyilván ne vonzza oda a ragadozókat a csapathoz, és emiatt biztonságban legyenek a többiek. Tehát emiatt a két tényező miatt ők tünetrejtő állatok, ami azt jelenti, hogy amikor a gazdi észreveszi, hogy beteg, akkor általában már egy több napja, esetleg hete elkezdődő folyamatról van szó, és amikor már látjuk, az már a jéghegy csúcsa. És nagyon gyakori az, hogy az ilyen kereskedésekben úgymond egészségesnek látszik teljesen az állat, mint mondtam, van ez a tünetrejtő tulajdonság, teljesen egészségesnek látszik egy egyébként mondjuk vírusfertőzött állat. Hazavisszük ezt a kisállatot, és mivel hogy préda állatok és stresszerzékeny állatokról van szó, ugye a megváltozott környezet, maga az utazás, a megváltozott környezet neki egy iszonyatos stresszfaktor, ami őnek gyengíti az immunrendszerét. És ilyenkor törnek felszínre azok a betegségek, ami lehet, hogy már sokkal régebb óta hordoz az állat, de nem tűnik föl akkor ott a kereskedésbe, mert gyakorlatilag rejtegeti ezt a betegséget, rejtegeti ezt a tünetet. A másik nagyon nagy probléma ugye, hogy ezek a kisállatok szüretlenül kerülnek be több helyről, több tenyészetből ezekbe a kereskedésekbe, ahol igazából mindenféle megelőző karanténvizsgálat nélkül kerülnek egybe, és fertőzik meg egymást olyan betegségekkel, ami gyakorlatilag gyógyíthatatlan, ezek a vírusbetegségek, és sokszor ugye halálos kimenetelű betegségek. Hogyha egy ilyen kisállatot hazavisszünk a már meglévő papagájunk mellé, és lehet, hogy teljesen egészségesnek tűnik, akkor bizony az egy potenciális veszély arra, hogy megfertőzi a saját madarunkat is, és lehet, hogy ez akár hetekig nem fog látszani, vagy hónapokig, de gyakorlatilag megfertőztük a madarunkat egy halálos kimenetelű, vagy egy nagyon súlyos kimenetelű fertőző betegséggel. Papagájoknál ugye vannak olyan betegségek is, ami zoonózis, tehát emberre is veszélyes, ezért is nagyon fontos lenne egy ilyenfajta körültekintés, illetve szabályozás, hogy bizonyos karantén körülményeket megteremteni, illetve szűrővizsgálatokhoz kötni azt,
hogy gyakorlatilag ilyen állatokat árusítani lehessen. Az jutott még eszembe, hogy ugye miután te is és mi is tapasztaljuk azt, hogy sokszor a gazdi úgy adja le az állatvédő szervezetnek az állatot, hogy megvásárolta, szembesül azzal, hogy otthon a kismadár megbetegszik, illetve látja rajta a tüneteket, elviszi állatorvoshoz, és akkor szembesül azzal, hogy itt nagyon nagy problémáról van szó. Úgyhogy igazából itt nagyon fontos lenne az, hogy ha ez jelenleg nem is kötelező még, hogy az eladó fél, ugye az értékesítő félnek egészségesen szabadna csak eladni. De itt akkor nem beszélhetünk arról, hogy ezt mi kétséget kizárólag, mi egy egészséges állatot veszünk ezeken a helyeken. Ez inkább egy ilyen impulzus vásárlás, hogy berohanok egy bőrzére, vagy berohanok egy kereskedésbe, és onnan a sokadalomból kiveszek egyet, vagy nekem kivesznek onnan egy állatot. Igen, tehát akkor itt mindenképpen, miután ez nincs ennyire nagyon szigorúan leszabályozva, hogy ő neki leszűrve kellene átadni madarat, akkor mondhatjuk azt a vásárlónak, hogy mindenképpen fontos lenne azonnal állatorvoshoz fordulni, semmiképpen sem hazavinni ezt az állatot, pláne ha más papagáj már eleve van otthon, abban a lakásban, vagy házban, vagy akár voliér soron, hogy akkor ezt a madarat leszűretni, és hogyha szembesülünk ezzel, akkor még mindig van lehetőség, hiszen ez egy garanciális vásárlás, ami ilyenkor történik, hogyha jól tudom. Így van, tehát nagyon fontos az, hogy miután hazavisszük az állatot, annak ellenére, hogy teljesen egészségesnek tűnik, mint mondtam, ez nem azt jelenti, hogy egészséges, bizonyos szűrővizsgálatokat elvégezzünk rajta. Itt főleg ugye különböző vírusos betegségekre gondolok, tehát elvégezni szűrővizsgálatokat rajta, és csak ezután összeengedni a saját madarunkkal, hogyha ezek a vizsgálatok megtörténtek és negatívak lesznek. Illetve, hogyha tenyészetből vásárolunk madarat, akkor is azzal a lehetőséggel élni, hogy már szűrt madarat vigyünk haza, tehát akár a tenyésztőtől kérni azt, hogy leszüretve a madarat adják oda nekünk, illetve már úgy vihessük haza, hogy le van szűrve ez a kismadár. És igen, ilyenkor lehet élni azzal a lehetőséggel, hogy nyilván itt egy garanciális vásárlás van, ugyanis ezeknek a kisállatoknak mind a szűrővizsgálatai, mind pedig a kezelése, hogyha azzal szembesülünk, hogy egy beteg állatot vásárolunk, rendkívül költséges. Tehát itt ez nem úgy megy, nem kilóra megy, hogy minél kisebb az állat, annál költséghatékonyabb igen az ellátása, tehát sajnos ez nem így megy, ugye szűrővizsgálatok, PCR vizsgálatok ugyanúgy náluk is nagyon költséges, sőt költségesebbek is tudnak lenni, mint más állatoknál sok esetben. Tehát ez nagyon sokszor nagyon nagy anyagi terhet ró a friss vásárlóra, úgyhogy mindenképpen lehet ilyennel élni, hogy ugye az állatorvosi papírral, illetve szűrővizsgálatokkal bizonyítva és alátámasztva gyakorlatilag ezzel a szavatossági dologgal mindenképpen lehet élni. Illetve, ami még nagyon nagy probléma ugye, ilyenkor ezeknek az állatoknak, hogy ne adj Isten kiderül, hogy baj van, és vírusfertőzött az állat, nyilván senki sem fog hazavinni egy ilyen állatot a saját kis madara mellé. Ez borzasztó nagy anyagi terheket ró a mentésben résztvevő szervezeteknek, alapítványoknak is, ezek mind nagyon nagy költségek, és mindamellett pedig nagyon-nagyon problémás az elhelyezésük, ugyanis ezek a madarak ugye értelemszerűen nem társíthatók már egészséges állatokkal. És itt közbeszúrhatjuk, hogy ugye kis papagájoktól a nagy papagájokig nézve ezt a problémakört, itt ilyen 10-15 évtől
40 évig is tartó Így elhelyezés, van. további gondozásról Így kell van, így van. Tehát, hogy gondoskodni. igen. Tehát, hogy itt akár egy 40-50 éves évről is beszélhetünk, hogy ezt tovább kell tartani, gondozni, etetni, rendszeres állatorvosi költségek vannak ugye ezeknél a madaraknál, hiszen ezek általában többségben nem gyógyítható vírusos betegségek, tehát folyamatosan szinten kell tartani a madár egészségi állapotát, állapotát, illetve folyamatos állatorvosi vizsgálatok szükségesek, minimum ugye fél évente, hogy megnézzük, hogy milyen állapotban vannak ezek a madarak, illetve kell-e valamit változtatni a tartás technológiáján, vagy esetleg gyógyszeres kezelésén ezeknek az állatoknak. Tehát gyakorlatilag ezek az állatok utána a befogadó szervezetekre, vagy a befogadó magánszemélyre gyakorlatilag akár 40-50 évig is egy folyamatos és nagyon jelentős költséget rónak, nem beszélve arról, ugye, hogy rendkívül problémás tényleg az elhelyezésük, mivel ugye ezek után csak vírusfertőzött madarakkal kerülhetnek ők össze. Nagyon szépen köszönjük, hogy időt szakítottál ránk. Ha bármilyen kérdésetek lenne a témában, hozzá szeretnétek szólni, akkor várjuk ezeket a kérdéseket, és akkor a doktornővel meg fogjuk majd válaszolni ezeket. Köszönjük szépen, hogy meghallgattatok minket. Köszönöm Dóri, neked is szépen. köszönjük. Én köszönöm a lehetőséget. Sziasztok! Szia!